3813 Wharton Drive. Ez az új házunk. Tegnap kaptuk meg a kulcsokat, tegnap este. Úgy tervezzük, hogy egy hónapon belül befejezzük rajta a felújítást, és aztán visszatesszük a piacra. Úgyhogy megmutatom nektek, hogy néz ki. Van előtt egy ilyen nagyon szép virágzó fa. Ma nyirattuk le a füvet, nagyon nagy volt. Úgyhogy most jól néz ki így a kertje is. Itt is ilyen szép virágok vannak mellette. És garázs nincs hozzá, de ez a carport ez van, úgyhogy így be lehet állni. És akkor most bemegyünk. Még előtte megmutatom ezt. Ilyen szépen meg van csinálva a másik fele is. És akkor most megyünk be. Ez itt az előszoba. Van egy ilyen nappali része, ahova le kell lépni egy lépcsőt, és akkor innen, ha balra indulok, akkor itt van egy iroda. Hiányzik az ajtó innen is, meg innen is, azt majd pótoljuk. Itt a konyha. Már elkezdtünk itt pakolgatni. Most így néz ki. Aztán majd megmutatom nektek akkor is, amikor készen lesz. Mellette van egy mosókonyha rész. És innen ki lehet menni a kertbe. Van egy szép virág. Ez az oldalkert. Szomszéd nyitja a füvet. És visszamegyünk a konyhába. És akkor onnan nyílik ez az étkező rész. Van egy fireplace. Úgy ki lehet menni, francia ajtó, ki lehet menni a hátsó kertbe, amit most meg is mutatok. Az is szép. És most kint vagyunk. Mindjárt folytatom, jött valaki.